Sziasztok! Ma Lego Ninjago magazint csomagolunk ki. Még hozzá egy búvár zém figurát kapunk hozzá. Méghozzá ez a vízi évados, ami nem is olyan rég volt. Na nézzük meg! Na, nézd, nem akar kijönni. Hoho, limitált kártya. Méghozzá egy spinzicsú, jó van. Spinzicsú J, limitált kártya is. Jó kis búvárzénünk. Na de nézzük a posztert, mi van benne. Na, hol van? Kapunk egy Lloydot, meg ugye az olyan másik fele. Mondjuk ez a vízi szárpent kígyó, mi ez? Ez jobban néz ki. Már aki kirakja. Annak biztosan. Na de. Nézzük akkor az énünket. Hát mondjuk ezt nem hiszem, hogy kellene tutoriál. Egy instrukció, hogyan rakjuk össze. Ezt a olló megint. Most lehet megszenvedek olló nélkül. Hát itt az olló. Nem is kell akkor. Mindjárt más. Jó, üres. Na. Azt mondja, hogy ez a búvár cucc, ezt tetszik, mindig így rá kell hajtogatni. Legalábbis remélem, hogy... Ja, így jó van. És akkor ugye így szépen rá. Hát zénünknek ugye szokás szerint csak egy arca van. Kap egy jó kis ilyen búvár sisakot. Na, ilyen kemény így zénünk. Két békatalp hozzá. Utálom ezeket a békatalpas készleteket, már olyan könnyen lepotyog. Kap egy kardot, de ezt ahogy nézem, le is lehet rakni ide hátra neki. Na, egy egész jó. És itt van neki valami vízi fegyvere. Valami fúró szerűség lesz. Nem is tudom. Láttam az évadot, de valami nem rémlik, hogy valamilyen fegyvere volt. De egész jól néz ki ez a kis zém figura. Ez a búvár felszerelés egész modern. Egy kardot tudja vinni magával. És akkor úgy úszik a vizen, mehet előre, fúr egyet, biztos bejáratott valahova. Na. Hát, itt van, még megtámasztja a kártyát, csoportkép. Hát, ennyi lett volna ez a kis rövid videó. Ha tetszett, dobj egy lájkot, ha nem tetted, iratkozz fel, és nézd meg a többi videót, mert folytatás lesz. Sziasztok!